Nem lesz boldog. Az biztos. Na mi Zolti? Örülök, hogy hazaértem, mert annyira szerettem volna már itthon lenni. Mi imádunk, Attila. Na és papa, mit mondtál, mi a legszebb állat? A fina. Arra vigyázni kell. Arra vigyázzunk. Ányika. Nem tudom, hogy mi ezzel pontosan, de Mi volt a házassággal? valamit érzek hozzá. Mi volt a házassággal? Mi van? Mi a házasság? Hát az előbb valami házasságról is volt szó. Jó. Mondtam. Félrezente a kisnapon, és a házas életben Mami? Sörike? a kapcsolat És talán nem fogod le. egy fél se hülye, és nem volt szüles Én sajt. talán nem is le. Nagyon szívesen vagyok. Hát ő arra Azért gondolt, mondtam, hogy legyen. Foglalkozom vele, mert hogy szűz és lány, meg ő jó fog nősülni, aztán pofárás lett. Lukas finálra talált. Lukas fiára talált. Aki úgy nyugodtan. Szűzpunci. Szűzkurva. Kurva vagyok, tudtátok? Szűzkurva. Né? Szűzkurva. Szűzpunci. Ja. De ez nem volt az. Ah, nem baj. Szűzpunci. Mama, hogy adod? Dehogy nem. Szóval. Ez a legszebb állat különben, arra vigyál nekem. Tudjuk, papa. Ez a legszebb állat. Igen. Arra vigyál nekem. Ja. Egy nőnek az a kincs van. Mondtam, ami a lába között van. Így hádolja. Láttam már 3 lábú nőt? Én láttam. Én is. Már úgy köztál egy. egyszerű. Már úgy köztál. Még egy. Jó volt. És 3 lábú férfit láttam már. Eladó pici húsi. Kérem a kalapomat? Az ne járt. Várj, ne. Várj, fel kell vennem magamat videóra. Hogyan nézek ki? Nem is jó ez így. Jaj, és engem. Ne fényképezz itt. Ó, nem fogok. De szép vagyok. Jó, mi van Attila? Én sem. Szöveg akarnak már öreg. Mondjál P betűvel egy mondatot. Pici. Pici parkó, pici pöse, pontosan faszol, pici parkó, Pici panna. Punája. kínálja. Én ezt tudom mondani. Pici balkó, pici pecsár, pontosan baszol, pici pani punájával. Ezt nehogy. Hallod? És mi volt azzal a szekeres, hogy ment a szekeres, és akkor... Ja. Na, Az az más... árnyék között János bácsi hajtotta a lovakat. Ezt hallgass. Fölként átvezett a Mariska bakra. Mennek egy darabig az erdőbe, megszólal a Mariska. Azt mondja, János bácsi, mit adnál jó pináért? Azt mondja, hát gyerekem, azért semmit. De jó faszért, a kocsit is, meg a lovat is odaadom. Te érted? Hát hallottam is. Hogy röhög! Az Attila. Attila, és te tervezel beszélni az Olival? Aha. Mondtam, hogy akar vele beszélni. Küldj egy puszit! Papa, te is küldj egy puszit! Elmúj! Tábúsz! Tábúsz! Baba Jászter! Bá. Magi! Jászter! Emily. Emily. Mama, át kell mennem, izé. Ja? Nektek nem mondom. Hová mész? Kurni mész? Aha. Ez meg... És hová? Pólyáshoz. Nem a pólyáshoz, már pólyás szakácsiban lakik, csak ide a házához. Nem? Itt lakik? Hát a barátnőnek csinált izét. Gyereket, azt ott hagyta a csajt. Ezt most itt laknak a... Most akkor... Én nekem meg mondta, hogy nyugodtan bemehetek. Tehát be itt laknak, igen.